Ma este senki nem szól ránk. Patika szed meg egy primo blast, ami épp eléget. Szép szerényen hozzuk ezt a formát. Ma este senki nem szól ránk. Ha beindulunk mieg az összes lány. Minden szenyorita, csuk el a genetika. Ez az éjjel minket vár. Partiból partiba megyünk. Yes baby, mert tele van a zsebünk. Így jó, ha megiszom újra töltöm. Mondjad Bruno, mit kérsz öcskés? Mindenhol átveszünk a VIP-t a partiba. Minden gágyit meghívunk egy randira. Nekünk a vagarolja, mindenkik a plastika. De nekünk van rá legalább garancia. Remélem mindenki készen áll. Bevesszük a pesti éjszakát. Mario Bruno Vision. Érzem a pénzszagát. Ma este senki nem